Köszöntöm nézőinket! Önök a Pannon Televízió híradóját látják, Vig Gabriella vagyok. Főbb témáink néhány mondatban. Tervet készítetnek milliókból a pécsi vásártérre, átalakításra azonban nincs forrás. Baranyát is megtépázta a vihar, balesetekhez vonultak a baranyai tűzoltók a hétvégén. Körforgatás a kertekben, kiállítás a pécsi vásárcsarnokban. 18. pécsi nemzetközi tánc találkozó. Vadonatúj nagyszínpadi bemutató a pécsi balettől. Több mint 8 millió forintot költenek az önkormányzaton arra, hogy milyen legyen az új vásártér. Erről döntöttek a Környezetvédelmi Bizottságban is hétfőn. Kiderült, hogy most egy koncepciótervet gyártanának ebből a pénzből, azonban a változtatásra jelenleg nincs forrás. Ez a pécsi vásártér bejárati kapuja. A terület már évek óta változatlan. Ezen a múltat idéző infrastruktúrán változtatna az önkormányzat. A pécsieket is megkérdezték, hogy milyen változásokat támogatnának. Erre 2800-an válaszoltak. Mindenkinek valami kötődése van a vásárhoz, tehát nem biztos, hogy 2800 embernek a vélemény az, ami első körben a meghatározó. A Környezetvédelmi Bizottság tagja szerint meg kell kérdezni a kereskedőket, bérlőket is, hogy milyen változást szeretnének a területen. A koncepcióterv elkészítése után kellene ezt megtenni, mondta a Pécsi Városfejlesztési Cég vezetője. A bizottság arról döntött hétfőn, hogy 8 millió 300 ezerből készítenek egy koncepciótervet. A bizottsági elnöknek a lehetséges fejlesztési irányról van elképzelése. Van egy kertészeti vásár része, ami egy nagyon, nagyon szép rész, és például hasonlítható lenne ahhoz, amit például Hollandiában a Floriade növénytermesztési vagy kertészeti világkiállításon láttam, ahol ez egy folyamatosan működő projekt, ahol a kertészeti haszon és haszonnövényekkel való bemutatása, kísérletezés folyamatosan folyik, és egyben vásárolhatók is ezek. Emellett a vásártér korábbi funkcióit megtartanák, vagyis a régiségektől kezdve a különböző termékek élőállat vásárlását tovább szolgálná a terület. A bizottság előtt szereplő elképzelés szerint most csak a koncepciótervre van pénz. A megvalósítást, mint írták, a későbbiekben egy lehetséges pályázati forrás keretében valósulna meg. A bizottsági ülésen elhangzott, hogy a terület és a vizes blokkok állapota miatt sokan panaszkodnak. Kérdés, hogy akkor miért kell koncepciótervre költeni több mint 8 milliót? Amint látható, a Net Zero Cities programmal kapcsolatban folyamatosan jönnek a pályázatok. Pontosan azért volt lényeges ehhez a programhoz csatlakozni, mert azt kell mondanom, hogy hullanak ránk a pályázatok, győzzük feldolgozni. Tehát én úgy gondolom, hogy azért kell ezeket mind megcsinálni, ezeket a koncepciókat, mert ha ezeket fel tudjuk mutatni, akkor éppen a Net Zero Cities, illetve a 100 fenntartható város pecséttel a homlokunkon több jogunk és több lehetőségünk lesz különféle tőkebevonásra, tehát egyrészt akár pályázati tőkére, de ami még fontosabb, befektetői tőkére is. A Net Zero Cities programban Pécs 1 millió eurós, vagyis mintegy 400 millió forint támogatást nyert. Korábban az önkormányzat tervei között a vásártér átalakítására egy legalább 1 milliárd forintba kerülő terv született, amit a közgyűlés elé is bevittek. Nem mindenki közlekedett az útviszonyoknak megfelelően. Balesetekhez vonultak a baranyai tűzoltók a hétvégén. Fának hajtott egy személyautó Pécset, sokan nem vigyáztak eléggé a vizes utakon, sok baleset történt szombaton, és a vasárnap sem telt el baleset nélkül. Baranyát is megtépázta a vihar. A Baranya Vármegyei Katasztrófavédelmi Igazgatóságnál jártunk. A viharos időjárás Baranyát sem kerülte el. Ilyenkor fokozottan az útviszonyoknak megfelelően kell közlekedni, ezt azonban sokan nem veszik figyelembe. Ezért több autóbaleset is történt a hétvégén térségünkben. Kaptuk a tájékoztatást a Baranya Vármegyei Katasztrófavédelmi Igazgatóság szóvivőjétől, Horváth Nikolett Csillától. Az elmúlt hétvégén főleg az eső miatt avatkoztak be a Baranya Vármegyei egységek, közúti balesetekhez, illetve az eső miatt kidőlt fákhoz riasztották őket.
Talán a szombat volt, ami a legkritikusabb napnak mondható, akkor 5 közúti balesethez is riasztották őket. A vizes úton több autó letért, felborult, valamelyik fának is csapódott. 2 esetben a tűzoltóknak kellett a sofőröket kivágni az autóból. A nagy erejű szél több fát kicsavart, megtépázott, baleset veszélyesített. Ezeket is el kellett távolítani a katasztrófavédelem tűzoltóinak a további baleset veszély életveszély elhárítása miatt. Vasárnap 11 alkalommal riasztották a Baranyavár megyei tűzoltókat. Közutakra dőlt fák, nagyméretű, törött, magasban lógó, veszélyeztető faágak miatt. Ezeket a tűzoltók motoros láncfűrész, illetve kézi erő segítségével távolították el. A fakidőléseknél a baleset elhárító beavatkozást a pécsi, kumlói, sásdi, siklósi és sejei hivatásos tűzoltók végezték. A vihar során épületkár, személyi sérülés nem történt. A gépkocsi balesetek alkalmával a sérülteket kórházba szállították. Rövid híreink következnek. A Duna-Mohácsnál közepes vízállású áradó, jelenleg Mohácson 359 cm közepes vízállás jellemző. A Duna-Német-Osztrák vízgyűjtőjén a nagyon jelentős csapadék hatására árhullám indult el. A mohácsi szakaszon védekezési szintet elérő, a 2-es fokot elérő vízállás várható a hétvégén, ekkor már a készültséget is elrendelik. Kaptuk az információt a Dél-Dunántúli vízügyi igazgatóságtól. 72 hatásértővel szemben intézkedtek a rendőrök, péntektől vasárnapig tájékoztatta az országos rendőrfőkapitányság hétfőn az MT-t. A rendőrség honlapján olvasható statisztika szerint pénteken 16, szombaton 45, vasárnap 11 jogellenesen az országban tartózkodó külföldit tartóztattak fel, és kísértek az ideiglenes biztonsági határzárhoz a rendőrök. Az elmúlt héten az ország területén 207 határsértőt tartóztattak föl, és kísértek vissza. Emellett az ország belsejében elfogtak 25 határsértőt is, akikkel szemben idegenrendészeti eljárás indult. Embercsempészés miatt 5 gyanúsított ellen indult büntető eljárás, derül ki a rendőrségi összesítésből. Komposztálás, fenntartható divat, táplálkozás és szezonális kertgazdálkodás. Többek között ezeket a témákat is bemutatja a Természettár legújabb kiállítása a pécsi vásárcsarnokban. A körforgásos gazdálkodás című interaktív tárlat célja a diákok tanítása mellett, hogy érzékeltesse, a mindennapokban is könnyen tehetünk a környezetünk védelméért. Körforgásos gazdálkodás, ez a címe a pécsi vásárcsarnok új kiállításának. Az őstermelő, kistermelő azt mondja, ez nem egy új dolog a földművelésben. Ezt a módszert alkalmazták őseink is. Gyakorlatilag ezt vetés-forgó szaknyelven, hogy minden évben ugye cseréljük a növénykultúrákat abban az adott területben. Itt lehet parcellázni, gyakorlatilag ezeket a parcellákat minden évben máshova ültetjük ezeket a növényeket, és ezzel próbáljuk megóvni a talajnak az értékét. Ez a módszer jót tesz a termőtalajnak, amit a kistermelők, őstermelők alkalmaznak is. Ha folyamatosan ugyanazt a növénykultúrát használjuk, akkor kizsigereljük a földet, és hát ugye próbáljuk egyéb más technikákkal is rendbe tartani, ugye a szerves trágya, a szármaradványok visszadolgozása, és még folytathatnám. A pécsi vásárcsarnokban rendszeresek az olyan kiállítások, események, amik hasznos információkat adnak kicsiknek és nagyoknak, mondja a kommunikációs referens. Ugye időről időre mindig valami kiállítással készülünk, most a körforgásos gazdaság című kiállításunk van, ahova várjuk szeretettel a kisiskolásokat, óvodásokat. Ugye csak emlékeztető, volt már a méhecske, volt már gomba, volt már virág, volt már halacska, de a körforgásról, amit vetésforgónak is hívhatunk, kicsit többet megtudhatnak itt nálunk bármikor, minden érdeklődött szeretettel látunk. Ezeket a horgolt állatokat például a talajban élőkről mintázták, hogy bemutathassák az érdeklődőknek, de sok mást is megtudhatnak az iskolások, akár egy ide szervezett biológia óra keretében. Milyen élőlények vannak a talajban, hogy támogatnak, segítenek minket a gazdálkodásunkban, mit miért egymás után ültetünk, és miért nem ültetjük folyamatosan a növénykéinket egymás után. Tehát nagyon-nagyon érdekes, de az avar világáról, tehát ez egy komplett biológia óra tud lenni, hogyha ide eljönnek.
Elsősorban a kert került a fókuszba, így gyakorlatilag minden olyan folyamat, ami egy kertben zajlik, megismerhető. De kitérnek a kiállításban a vegyszermentességre, az egészséges életmódra, a divatra, a permakultúrára, vagy a minőségi időre is. A kiállítást szeptember végéig láthatják az érdeklődők a pécsi vásárcsarnokban. Rövid híreinkkel folytatjuk a híradót. A NAV baranyai munkatársai ezen a héten Pécsett a Magyarőrögi úti üzleteket, kedden Komlón a Körtfélyesi városrész boltjait és vendéglátóhelyeit, szerdán pedig Pécsett a Hungária utcai, illetve a Szigeti úti vendéglőket ellenőrzik. A revizorok megjelenésére számíthatnak továbbá a Pécsi Napok rendezvény árusai is. Az ellenőrök vizsgálják a nyugtai számladást, az online pénztárgépek szabályszerű üzemeltetését, az alkalmazottak bejelentését, a jövedéki termékek értékesítését, valamint a forgalmazott áruk eredetét is. A Vármegye ipari parkjaiban és nagykereskedelmi bázisain a hét bármely napján megjelenhetnek a hivatal munkatársai, ahol a dolgozók bejelentését és a foglalkoztatás egyéb szabályainak a betartását ellenőrzik. A Magyar Vöröskereszt feladata egy esetlegesen bekövetkező árvíz során az érintett lakosság ellátása. Ennek során pszichoszociális támogatást nyújt, információs szolgáltatásként működik, segíti az étkezést, ruházati támogatást biztosít, továbbá egyéb természetbeni ellátást. Mindezek mellett aktívan hozzájárul a védekezési munkákban résztvevő háttérellátásban, legyen szó akár étkeztetésről, vagy melegedő pihenőhelyek üzemeltetéséről. A humanitárius szervezet közreműködik a lakossági tájékoztató információs anyagok terjesztésében, a kitelepítést pedig gépjárművekkel és önkéntesekkel is segíti. Amennyiben szükséges, az érintettek rövid és hosszú távú természetbeni segélyezése, támogatása épp úgy feladatai közé tartozik. A 1359-es adományvonal útján vagy banki átutalással most bárki támogathatja a Magyar Vöröskereszt árvízi védekezési tevékenységét. Sikeresen zajlott a 18. Pécsi Nemzetközi Tánctalálkozó a Pécsi Balett és a Pécsi Nemzeti Színház koprodukciójában. Az öttapos művészeti esemény során a Pécsi Balett nagyszínpadi bemutatóját tartotta a Három testőr, avagy a Királyné nyakéket című vadonatúj táncjátékával a Pécsi Nemzeti Színházban. Stábunkkal az előbemutatón jártunk. 18 évvel ezelőtt az akkori igazgató Vince Balázs ötlete volt a Pécsi Nemzetközi Tánctalálkozó létrehozása. A célja az volt, hogy a régiónak legyen egy olyan táncos művészeti rendezvény, amelynek során a helybeli közönségnek ne kelljen elutazni az ország különböző pontjaira, hogy láthassák a kortárs társulatok előadásait, hanem azok jöjjenek ide a pécsi közönséghez megmutatni produkciójukat, mondta Urik Teodóra, a társulat ügyvezetője. A palettánk nagyon színes mindig, nagyon komoly munkával válogatjuk össze, mindig van benne kortárs tánc, van benne néptánc, van benne tematikus tánc, van benne klasszikus balett, tehát mindig úgy kell szemezgessünk, hogy a közönség mindenféle színét láthassa a táncművészet palettájának. A Három testőr, avagy a Királyné nyakéket című vadonatúj táncjáték előbemutatóját szombaton este tartották. Közös ötlet alapján esett a választás erre a történetre. A táncjáték koreográfusai Újvári Katalin és Molnár Zsolt voltak. Vince Balázs a Pécsi Nemzetközi Tánctalálkozó alapító igazgatója, koreográfus rendező alkalmazta színpadra a két felvonásos táncjátékot, melyben nagyszerű a karakterábrázolás, emelte ki Urik Teodóra. Ami azért nagyon izgalmas, mert jövőre lesz 65 éves a Pécsi Balett. És úgy gondolom, hogy van egy fantasztikus örökségünk, amit az együttes gyönyörűen ápol, méghozzá a színház keretein belül történő táncelőadás. Azt, hogy nem csak zseniálisan táncolnak, hanem beszél a testük, és üzen, és történetet tud mesélni. Szóval ettől nagyon különleges a Pécsi Balett, hogy nem csak mozgást látunk, hanem történetet. Az idén is ötnapos fesztiválon 8 kiváló táncegyüttes legújabb előadásait mutatta be a közönségnek. Ingyenes szabadtéri rendezvények is színesítették a programot a színháztéren. Szeptember 12-e és 16-a között a Pécsi Baletten kívül fellépett a GG Tánc Egerből, a Feledi Projekt, a Sepsi Szentgyörgyi M Stúdió, a Bozsiki Vettársulat, a PB2 Company, a Magyar Állami Népi Együttes és a Szegedi Kortárs Balett a Pécsi Nemzeti Színházban.
a régió híreivel folytatjuk. A nyári extrém időjárás miatt nagy területen kiszáradt a sötétvölgyi tó. A nyáron olyan is előfordult, hogy a tó vize 32 Celsius fokos volt. A szakértő szerint a mederből mintegy 60 cm-nyi víz hiányzik. Így fest jelenleg a Szekszárd mellett található sötétvölgyi tó. Többen járnak most ide, hogy megtekintsék a nagy területen kiszáradt medert. A zsilipek nyitva vannak, azonban a tó a szárazság miatt a Rákpatakból már másfél hónapja nem kap vizet. A helyzetről Nagy Csabát, a vizet kezelő közalkalmazotti horgász egyesület elnökét kérdeztük. Augusztus 10-e óta, akkor takarítottuk ki közösségi munkával a befolyó rendszer, tehát van egy 1 kilométeres ilyen ásott és természetes árok befolyó rész, és nem jön a víz, mert hát nincs honnan jönni. Az sem kedvező, hogy a Rákpatak vize 5 tavat tölt fel, mielőtt eljut a sötétvölgybe. 2 zsibriken, 2 itt a szép tölgyesi részeken, egyet pedig a Börzsönynél egy kis tava, tehát mire azok a tavak megtelnek, azután érkezik ide hozzánk víz, sajnos. Mi vagyunk az utolsó tó. Nagy Csaba úgy látja, a tó helyzete még nem annyira rossz. Még van mély víz, tehát ha lehet utózódni a sziget és a töltés közötti részen, mert most is van 1,5-2 méteres víz, csak hát ez a rész itten most nem nagyon horgászható. Az alacsony vízállás a tóban halpusztulást nem okozott. Beköszöntött az ősz, és ezzel párhuzamosan a tűzifa eladások száma is megnövekedett. Ez magával vonja a csaló tűzifa kereskedőket is. A témáról Komlósiné Kis Anett, a Tolna vármegyei rendőrfőkapitányság szóvivője számolt be. Sokan nem gázzal, hanem fával tüzelnek idén is, és ezt több kereskedő kihasználja oly módon, hogy megkárosítják a tűzifát vásárolni kívánó szemét pénzzel, minősíthetetlen faáruval és hamis köbméter kiszállítmányozásával. Pontosan ezek miatt, és ezek megelőzése miatt szeretnénk felhívni mindenkinek a figyelmét arra, hogy ellenőrzött tűzifárusoktól vásároljon. Ez azt jelenti, hogy a NÉBIH oldalán megtalálja azokat a hiteles tűzifárusokat, akik megfelelő minőségű és mennyiségű fát fognak számára kiszállítani, illetve elsősorban erdészetektől vásároljanak, hiszen ott tudja azt, hogy milyen minőségű fát és milyen fajta fát fog majd kapni a későbbiekben. A rendőrség felhívja a figyelmet arra, hogy milyen eseteket kell elkerülni favásárlás során. Kerüljék az olyan hirdetéseket, amelyeknek során csak egy telefonszámot ad meg a tűzifát árusító személy, hiszen nem tudja innentől visszaellenőrizni azt, hogy a későbbiekben milyen fát kap. Azt is kerüljék, hogy a késő esti órákban hozzák meg számukra a tűzifát, hiszen amikor este nagy halomba lepakolják ezeket a fákat, akkor annak minőségét nem tudja ellenőrizni a vevő, illetve azt sem, hogy a fa mennyire száraz vagy nedves, hiszen a nedvesebb fa sokkal nagyobb tömeggel bír, azonban a fűtő értéke sokkal kisebb, mint egy jól kiszárított fának. Számlaképes vásárlás a legtisztább vásárlási forma ilyen esetekben is. Minden esetben kérjenek számlát a vásárlásukról, hiszen későbbiekben, ha probléma van, így fognak tudni majd reklamálni. Fontos az, hogy hogyan, mi módon szállítják ezt számára, a vevő számára, hiszen hogyha ömlesztve hozzák a tűzifát, akkor annak a köbözése sokkal nehezebb, illetve annak a mennyiségének a meghatározása. Az erdei köbméter vásárlása és a kalodákban érkezik a vásárolni kívánt tüzelő sokkal visszaellenőrizhetőbb. Ugyanakkor fontos megvizsgálni ezeket is szállításkor, hiszen előfordulhat, hogy a kalodák külső részében jó minőségű termék, a belsejébe pedig nedves áru kerül. Ezekre szeretnénk elsősorban tehát felhívni a figyelmet, hogy a tűzifa vásárlásakor mindig ellenőrizzék vissza azt, hogy kitől vásároljak a fát, milyen mennyiséget vásárolnak, hogy mázsában vásárolják, vagy inkább köbméterben vásárolják, és azt, hogy a fának milyen a minősége, hiszen nem mindegy, hogy jól kiszárított tüzelőfát, vagy pedig valami nedves, rossz minőségű fát vásárolunk. Fokozottan ügyeljünk a nyugdíjasokra is, hiszen sokuk kevés pénzért vesz tüzelőt számla nélkül, így könnyen becsaphatják őket. 60 mintavételi helyen vizsgálják rendszeresen a Balatoni Rimnológiai Kutatóintézet szakemberei a Balatonba befolyó vizeket. Azt kutatják, hogy az egyes halfajok megléte vagy éppen hiánya milyen vízminőségre utal. Speciális eszközökkel dolgozik a terepen a Balatoni Limnológiai Kutatóintézet munkatársa.
Ott jártunk kora Balaton északi partján, Nemes Gulács községnél az Egervízben vizsgálta a halakat. Ha megnyomom, akkor egy elektromos erőtér lesz a gép körül, és megfogja a halat, legalábbis elbénítja a halat, és hát az ahhoz már szerencse kell, hogy az ember meglássa. A Balatonban valamivel több mint 30 halfa él, közülük 20 őshonos. Ilyen például a küsz, a bodorka vagy a dévérkeszeg. Horgászati szempontból talán a legnépszerűbb a ponty. A Balatoni Limnológiai Kutatóintézet szakemberei nem csak a tóban élő halfajokat vizsgálják, hanem a befolyóvizeket is. Körülbelül 20 éve kezdtük el a rendszeres monitorozó programunkat, ahol körülbelül 60 mintavételi helyen vizsgáljuk a Balatoni vízgyűjtőnek a vízfolyásaiban élő halállományokat. Nagy területen folytatnak folyamatosan vizsgálatokat a szakemberek, így például Őri Szentpéternél is, hiszen az onnan eredő zala is táplálja a Balatont. A többi között azt kutatják, hogy hosszú távon miként alakul a Balaton halfaunájának az összetétele. Ezért is szükséges a vízgyűjtők állományának vizsgálata. Na, ez egy domolykó például. Ez egy patakokba honos. Bár a siófoki zsilipnél is van azért belőle. Egy domolykó. Vannak viszont olyan halfajok, amiket nem tudnak megfogni, vagy nagyon ritkán. Például az amúr, azt nehezebben lehet megfogni, mert az egy hisztisebb állat, de úgy látom, hogy ezen a vízen is itt van egyébként, mert hogy leszalad a halastóból. Ugyan az, hogy megrágja a nádnak a hajtásait, abból lehet következtetni rá, hogy járt erre. Egy-egy terepi nap során több halfajt is meg tudnak vizsgálni. Ez meg itt egy sügérke. Na, a sügér az egy nagy sikertörténet most a Balatonnál, mert a 90-es évek közepetáján majdnem teljesen eltűnt a Balatonból. Hát a vízminőség romlás miatt, meg valószínűleg az angolna miatt is, hogy megfogyatkozott az angolna, most a sügér, meg ugye, hogy átlátszóbbá vált a Balatonnak a vize, most a sügér az egyik leggyakoribb fajjá vált a kövezésen. Akkor itt van az ezüstkárász, ugye Magyarországon ez az egyik leggyakoribb inváziós faj. Az országos felméréseket csináltunk, és azt elemezve kiderült, hogy a felmért mintavételi helyeknek több mint az 50%-áról előkerült. Ezek a terepi vizsgálatok azért is fontosak, mert például a halak hosszú távú jelzést adnak a környezetről és a víz minőségéről is. A vízkémiával viszont csak egy adott pillanatot lehet mérni és értékelni. A Balaton vízháztartásának körülbelül 40%-át, 50%-át a befolyóvizek adják, és ezeknek a vízminősége alapvetően befolyásolja a tóvízminőségét is. Ugye sokféleképpen lehet a vízminőséget meghatározni, ugye régebben a kémiai módszerekkel végezték ezt főleg, de most már egyre inkább tolódik el, hogy tolódunk arra felé, hogy élőlényekkel minősítsük a víznek a minőségét. A befolyókat vizsgálva egy halfaj hiánya vagy éppen megléte, a halfauna összetétele megmutatja, hogy milyen az adott víz minősége, illetve hogy az miként változott. Híradónk végén Baranyai témáink még egyszer röviden. Tervet készítetnek milliókból a pécsi vásártérre, átalakításra azonban nincs forrás. Baranyát is megtépázta a vihar, balesetekhez vonultak a baranyai tűzoltók a hétvégén. Körforgatás a kertekben, kiállítás a pécsi vásárcsarnokban. 18. pécsi nemzetközi tánc találkozó, vadonatúj nagyszínpadi bemutató a Pécsi Balettől. Kedden már többfelé számíthatunk hosszabb, rövidebb napos időszakokra, de helyenként kisebb eső, zápor, esetleg zivatar még kialakulhat. Egyes tájainkon élénk lesz az északkeleti szél. Hajnalra, reggelre sokfelé pára köt képződik. A hőmérséklet délelőtt 11-15, délután 16 és 24 fok között alakul. Friss hírekkel legközelebb holnap este jelentkezünk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!